Intézményünk a Szent István körúti Egységes Gyógypedagógiai Módszertani Intézmény, általános iskola, szakiskola és készségfejlesztő iskola, melybe a különböző fokban értelmi sérült gyermekek járnak, akiknek társuló sérülésként érzékszervi sérülés, mozgássérülés és autizmus spektrumzavar is előfordul. 1-től 12. évfolyamig biztosítjuk a gyermekeknek a sokrétű nevelését és oktatását, és ebben az időkeretben általános iskolai, szakiskolai és készségfejlesztő iskolai feladatot látunk el. Emellett még iskolánk tevékenységi körébe tartozik a fejlesztő nevelésoktatás, illetve az integráltan oktatott gyermekeknek az ellátása is. A kollégáimmal nagyon sokáig kerestük az utat, kutattuk azokat a lehetőségeket, amelyekben a mi gyerekeink is kiteljesedhetnek, ahol megmutathatják magukat, sikerélményeket érnek el, és ezt mi a környezeti nevelésben, a fenntarthatóság pedagógiájában találtuk meg. Miután én is benne voltam ebben a csapatban, akik keresték és kutatták ezt az utat, és akkor mi sok mindent végigjártunk, és megláttuk ennek a szépségét, és így nem csak kívülről, hanem belülről is megtapasztalva maximálisan támogatom ezt a fajta tevékenységet. A természettel való találkozásunkat legelőször az ökoiskolaságunk jelentette, ami érdekes módon szorosan kapcsolódik az iskolakert létrehozásához. 2006-ban életvitel órákon a gyerekekkel készítettünk az iskola előkertjében egy fóliát, és ezzel kezdődött tulajdonképpen a megalapozása az iskolakerti tevékenységünknek. Nagyon fontos a gyerekek számára a kert, azt hiszem még a normál általános iskolák számára is, de számukra még különösebben, hiszen nem csak azért, mert enyhe fogban sérültek különböző társuló sérülésekkel, hanem nagyon nehezen teremtenek kapcsolatot. A társadalom befogadó képessége, a pályaválasztásuk számtalan nehézséget okoz. Ezért nagyon-nagyon fontos az iskolai fejlesztés, és ennek a fejlesztésnek egyik lehetősége, alapterülete maga a természetes tapasztalatszerzés, aminek a lehetőségét az iskolakertek adják, közöttük az esenis gyerekeknek az iskolakertje. Ez az iskolakert teret ad és lehetőséget, hogy itt akár szabadidőben, akár tanulási időben a nevelők, illetve a fejlesztő pedagógusok és az asszisztensek segítségével mód lehessen arra, hogy azokat a társuló sérüléseket vagy alapsérüléseket, amelyeket ők jellemzik, ezek javuljanak, simuljanak, alakuljanak, hiszen a magatartási zavarokkal küzdő gyerekeknek még különösebben jelentős az itteni természetes találkozás, az itteni úgynevezett aktív pihenés, természetes pihenés. 2006-ban elsőként lettünk ökoiskolák gyógypedagógiai intézményként, minden kerti munka környezetnevelés, illetve minden környezetnevelési feladat kerti munka. Tehát a kettő egy csodálatos ötvözet, gyerek észre se veszi, hogy még a kertben dolgozik, akkor a környezetét védi. És ami nagyon fontos, hogy megtudja azt, hogy mi a fenntarthatóság. Tehát akkor, amikor a kertben, a magaságyásban dolgozik, vagy megtanulja azt, hogy a fűszernövényeket hogy kell nevelni, akkor tulajdonképpen a kertnek a fenntarthatóságáról gondoskodik. Méghozzá kézzelfogható módon, mindenféle belemagyarázás, magyarázkodás nélkül a gyerek tesz érte, és viszi haza a családba a szerzett ismereteket. Ez a környezetneveléssel való kapcsolódásunk aztán később örökös ökoiskolaság lett, valamint madárbarát iskola lettünk, illetve nagyon sok szép eredményt értünk el a kapcsolatteremtésünk során. Egyre jobban elismerték az itt folyó tevékenységet, és a gyerekeink úgy érzem, hogy szereznek ezáltal egy olyan védőhálót, a személyiségükbe egy olyan alapot, amivel a úgynevezett normál társadalomban, normál gyerekek táborával megértőbbé válnak ők saját maguk is. 2010 körül alakítottuk meg Jászberénybe a Zöld Diák Parlamentet, és az a Zöld Diák Parlament országos vált, mindegy 40 iskola alakította meg ezt. Ez azt jelenti, hogy az úgynevezett értelmi fogyatékos gyerekek normál gyerekekkel tarthatnak úgy kapcsolatot, hogy ez közvetlen gyakorlatot is jelent. Amikor itt mi iskolánkban minden év elején, év végén találkozunk a város ökoiskoláinak képviselőivel,
akkor együtt palántázunk, együtt komposztálunk, vagy pedig ha vendégségbe megyünk, akkor mindig viszünk ugyanúgy virágot, vagy egy kis facsemetét, és velük együtt dolgozunk. Kialakult az első szakmacsoport, és akkor velük együtt felástuk itt az iskolakert területének az egyik részét, és úgy gondoltuk, hogy minden osztálynak lehet itt egy ágyása, az ágyásokból mindenkinek lehet egy-egy sora, amivel elboldogulnak, sőt, volt olyan vizsgaágyásuk, ahol ez alapján vizsgáztak is a gyerekek, különböző kerti munkáknak a gyakorlatából. Hozzátartozott természetesen mindaz, ami a talajjal is kapcsolatos. Külső falvakból járnak be, ahol földjük van. Tehát úgynevezett paraszti gazdálkodást folytatnak, mezőgazdasági gazdálkodást, traktorral dolgoznak már ezek a gyerekek, tehát a mezőgazdaságban részt vesznek. És azt gondolom, hogy ehhez nagyon nagy segítség volt ez a kert, ez a kis kert, amivel elkezdtük itt az iskolában. Nagyon nagy eredmény volt az, hogy bekapcsolódhattunk ez időtájt egy kertészetnek a munkájába, együttműködési megállapodás történt a balkonkertészettel. Ez azért is volt nagyon jelentős, mert a gyerek lássa azt, hogy egy kertnek a munkája milyen területekhez kapcsolódhat. Vannak olyan tanulóink, amelyek most is már szakmások, vannak olyan gyerekeink, akik például konyhai kisegítőbe dolgoznak, de felhasználják szintén az iskolakerti tevékenységük során a kertnek a terméseit. A foglalkozásokat tanórákon és tanórán kívül tartjuk. Zöld tanóráknak szoktuk hívni azokat az órákat, ami az iskolakerti órákhoz tartozik. Palántanevelést tanítok a 11. B osztályban, és földrajzot, természettudományos tárgyakat, természetismeretet alsóban, és nagyon fontosnak érzem azt, hogy a gyerekek a balkonkertészettel nagyon jó kapcsolatot ápolnak, és eljárunk rendszeresen kertészkedni, és itt az iskola kertben is rendszeresen végzünk kerti tevékenységeket. Nagyon ügyesek, nagyon érdeklődőek, nagyon szeretnék ezt a szakmát folytatni a további életük során is, és mi mindenben azon vagyunk, hogy támogassuk őket, mind pályázatokkal, részt veszünk különböző tevékenységekben, a szezonális munkákra nagyon nagy hangsúlyt fektetünk, tehát mindig a kertészetben is azt a munkát végezzük, ami éppen az adott szezonban fontos, vagy amit meg kell tanulniuk, ügyesek, érdeklődőek, az iskola kertet is nagyon szeretik gondozni. Mindig találunk valami olyan elfoglaltságot számukra, ami érdekli őket, amiben szívesen tevékenykednek. Van, aki egyébként már dolgozik, és eljár az iskola utáni idejében palántázni, vagy fóliasátorban bármit tevékenykedik, és már hivatásának érzi ezt a szakmát. A harmadik osztályban a természetismeret tárgynak az alapja az, hogy megfogják a levelét az adott növénynek, megszagolják, levélfelismerő feladatokat csinálunk, akkor a madarak és fák napja alkalmából, hogy melyik fának milyen levele van, van-e termése, milyen termése van, párosítsd össze, rakd ki a képet. A bizalom, ami ilyen szempontból megkaptam ebbe az iskolába, azt eredményezte, hogy most már ezt a bizalmat továbbadom azoknak, akik viszik tovább mindezt a dolgot, amit én valamikor elkezdtem, hiszen maximálisig megbízok bennük, és nagyon szeretem őket. És nagy örömmel szolgál, hogy van különösen 2 kolléga, akik nagyon a szívükön viselik mindezt. Kati néni szerintem hát így látta bennünk a jövőt, hogy ránk számíthat. Mi meg úgy hagytuk magunkat, nem? Ebbe úgy belevonódni, meg hát nyilván szerettük is. Az egész kert meg egy pályázattal kezdődött, és elkezdtünk álmodozni, és akkor Tamás álmodott, én gépeltem. Ez volt a munkamegosztás. Értesítettek bennünket, hogy nem nyert a pályázat, de addigra meg már annyira megtetszett maga a terv, hogy eldöntöttük, hogy akkor is megcsináljuk, méghozzá egész konkrétan Kati néni miatt. Neki szerettünk volna ezzel örömet szerezni, hogy lássa azt, hogy amit ő elkezdett, azt talán méltóan tudjuk folytatni. Ez mindenképpen előny volt, nagyon erős hagyománya volt, ez egy nagyon hosszú évekre visszamenőleg, amit láttok ti is, hogy nagyon szépen részletesen ki van minden dolgozva az iskolakerthez, ugye nagyon messzire jutottunk ebben a folyamatban. Úgy éreztem, hogy egy kicsit hozzá lehet tenni, hogy
gazdagabb legyen egy kicsikét ugye az iskolakert, még ahhoz képest is, amit ugye Kati néni tényleg hozzárakott. Konkrétan a kertben, amit próbáltunk beleálmodni, az, hogy vonzóvá váljon. Mert nagyon sokszor azt lehet látni, ugye, hogy mind a pedagógusok részére, mind a gyerekek részére bizonyos értelemben ugye teher tud lenni, mint egy plusz munka. Ugye a pedagógusoknak sokszor azért, mert ugye, hogy ez még egy plusz feladat, amit ugye kellene csinálni amellett, amit ugye el kell végezni szakmai munkát, és nehezen találják a kapcsolatot néha. Talán a gyerekek ugye meg az, jaj, ki kell menni, és ha csak kapálni kell, és gyomlálni kell, az ugye hamar elveszti az élvezeti értékét, ugye, mint feladat. És mindenképpen én arra gondoltam, amikor ez így a pályázat kapcsán is ugye felmerült, hogy olyan legyen a kert, amiben beszeretnének jönni. Hogy nem mondom, hogy ki kelljen tiltani őket, de hogy behúzzák a pedagógust is magukkal, meg a pedagógus is bejöjjön a gyerekekkel mindenképpen, hogy annyi fajta ingerélje őket, és annyi fajta kellemes lehetőség legyen, amiből nem szeretnének kimaradni. És én azt látom, egyébként most nekem az egyik legszebb élményem, hogy látom azt, hogy nem kell mondani, és maguktól bejönnek, és élvezik, hogy van. És a másik dolog, amit szerintem majd meg fogok mutatni, hogy amit szerettem volna a gyerekeknek, hogy nagyon sok, ugye az iskolánknak jellegzetessége, hogy mindenhol differenciálunk, ez természetes, de itt tényleg azt lehet mondani, hogy minden gyerek teljesen más képességgel, személyiséggel rendelkezik, és ez nagyon kihívások elé állítja a pedagógusokat. Még viszonylagosan az osztályok nem nagy létszámúak, de lehet látni, hogy nagyon sokszor egyemberes egy gyerek, és teljesen külön világot képvisel. És a kertben is ezt szerettem volna, hogy a pedagógusoknak is, mind a gyerekeknek is legyen lehetőségük sokféleképpen lefoglalni magukat, és a különféle szintekhez mérten találjanak lehetőségeket és munkát is, és feladatot maguknak, és ezt ugye a kert szépségeivel összhangban tudják megélni. Másik, hogy nyilván egy osztályon belül van néhány gyerek, akivel kimagaslóan lehet ugye a kerttel kapcsolatosan foglalkozni, valakik, akik még csak közelítenek ugye ahhoz, hogy valós tevékenységet tudjanak, vagy a kerttel kapcsolatos tevékenységet tudjanak végezni, de szerettünk volna olyan fejlesztő játékokat behozni az iskolakertbe, hogy mindenki találjon magának tevékenységet, ami lehetőleg kapcsolódik majd a későbbi valós kerti munkához, vagy folyamathoz, és próbáltuk a játékokat úgy csoportosítani, hogy el lehessen velük magyarázni az adott folyamatot, ami az élővilágban lejátszódik, ami ugye kapcsolódik a tanmenethez, a tantervhez, hogy ez mindez ez egy ilyen élő szövet legyen, amiben be tudjanak illeszkedni. És hát remélhetőleg ez ugye működni fog, én azt gondolom. Amit most látok, hogy ez talán működni fog. És ami nagyon jó volt, hogy elkezdtük, akkor olyan értelemben is harmonikussá vált ez az egész, hogy azért bekapcsolódott azért az iskolának a nagy része bele, én azt gondolom. Zömmel azért pedagógusok ugye részt vettek benne, meg a gyerekekkel is nagyon sokat tudtam dolgozni. Nekem az az elvem, hogy nyilván az iskolarendszer nagyon hajlamos rá, hogy elméleteket tanítson, és távol álljon a való élettől nagyon sok tekintetben. És én próbálom ilyen értelemben is közel hozni a kertet és az elkövetkező életüket, hogy a matematika abból állja, hogy ki tudjam számolni, mennyi fólia kell majd ebbe a tóba, és ezt lássák, hogy ez hogy működik a folyamat, vagy amikor mérünk, akkor hogyan mérjük meg, hogy ez a pad hogyan készüljen el, vagy a magaságyás hogyan készüljen el, hogy hogyan kell lemérni a 99 cm-t, és hogy az derékszög legyen, azt hogy kell kiszámolni. Hogy ez működjön, és ez nagyon nagy öröm számomra, hogy amikor azt mondom, hogy a nyúlházat csinálták, hogy van benne egy kis esetlenség, de azt ők csinálták, és ez nagyon jó, hogy szépen ők rakták le a hálót, látom, hogy az eleje olyan lett, amilyen, de az övék. És én azt gondolom, hogy ahhoz képest szerintem csodálatos, és például ott a kis kertet, a sziklakertet, azt már csak elmondtam, hogy mire gondolok, és ők azt meg tudták valósítani, hogy eljutottunk már most is oda, hogy ezt szépen maguktól is megcsinálják. És nekem az a nagy álmom, hogy amikor kimennek, akkor ez valós életben használható képességekre tegyenek szert, és megállják a helyüket, mert mindannyian valahol botladozunk az életben, hogy vannak hiányosságaink, vannak töredezett képességeink, vagy ami sose lesz talán, de hogy az életben találjanak egy olyan szegletet, vagy egy olyan helyet, amiben ezt meg tudják szépen élni. Hogy a társadalom is befogadó legyen, meg ők is megtalálják azt a helyet, ahol majd befogadják őket. És nekem nagy öröm, hogy ezt látom rajtuk, hogy ezt szépen megcsinálják. Itt azért nagyon fontos nálunk a cselekedtetés, mert hát az elméleti tananyag puszta tanítása, mint egy normál általános iskolában, azért az nálunk nem vezet semmihez, tehát nincs vége, mert elmondjuk és nem értik.
de ha ugye ez a látom, hallom, csinálom, az benne marad, emlékszik rá. Tehát amúgy nagyon érdekes, hogy kívülállóként azt lehet gondolni, hogy egy gyógypedagógiai intézményben, hogy igazából úristen, mit tudtok ti ott csinálni, meg mit tudtok tanítani, és hihetetlen látni azt, hogy mit meg tudnak csinálni a gyerekeink, de csak úgy, hogyha cselekedtetjük őket, megtapasztalják. Nekem álmom az, hogy a gyerekek, és persze nem csak nekem, nyilvánvalóan mindannyiunknak, hogy ne csak megszerezzenek egy önmagáért levő ismeretet, hanem amikor mi hazamennek, ugye a helyi közösség is fejlődjön. Tehát megtanítom őket arra, hogy hogyan kell gyökeresztetni, hogyan kell magról keltetni, de azt szeretném, hogyha hazamennének, és ez mindig ki is van feladatnak, hogy otthon is kell ültetni fát, és akkor keresni kell ugyanúgy nekik magoncot, el kell otthon ültetni, nevelni kell, gondozni kell, fényképezni kell, hogy ez meglegyen, hogy a környezetük is fejlődjön, mert ugye sokan jönnek olyan helyről, ahol ugye ez talán még hiányos is, ugye akár a családon belül is, akár a közvetlen környezetén belül is, és ez egy nagyon nagy lehetőség szerintem számunkra, hogy így a közvetlen környezetre is hassunk, vagy akár a tágabb környezetre. Ugye az állattartást azért próbáltuk ugye az iskolában, ami megint, mert egyrészt nagyon sokaknak ugye ez a saját fejlődését is nagyon jól szolgálja a gyereknek, hogy megtanulja, hogy hogyan kell gondoskodni egy másik élőlényről, hogyan kell ezt a folyamatot. Mi is segíthetünk végigvinni, hogy fejlődjön a személyiségük ezáltal, és én úgy szoktam csinálni, hogy otthon is vannak nyulaim, és akikkel látom, hogy érdeklődnek, megtanítom őket, hogyan kell ketrecet építeni, és lefényképeztetem velük otthon, mikor készen van, és hogyha látom, hogy készen van a gyerek rá, akkor hazaadom, és meglátom, hogy otthon is hogyan gondoskodik róla, aztán hogy otthon is felelős állattartók legyenek, hogy ez miből áll, hogy naponta hogyan kell gondoskodni, és ez nekem nagy reménységem, hogy mondjuk ebben is fognak fejlődni a gyerekek. Adalékként pedig ugye a kertek a körforgásában is, hogy amit trágya képződik, akkor azt vissza tudjuk adni. Nincs a zöld hulladékot, már nem is komposztálóba kell, hanem a nyulak megoldják, hogy a komposztálás vagy a trágyakészítést, és ugye télen már most az üvegházban is ugye nyúlházat rendeztünk, hogy akkor behordjuk a levelet, meg a füveket, és akkor tavaszra már ők előkészítik a talajt nekünk, hogy már csak ültetni kell gyakorlatilag, hogy ez is így ötletként megpróbáltuk. A másik nagy gondolom, amit próbálunk majd a kertben, egyre inkább mindenhova kiterjeszteni, hogy ezt a mélymúlcsos gazdálkodás az ugye elég népszerű, és nagyon praktikus gyakorlatilag szerintem az iskolakertekben is, mert ugye állandó probléma, hogy az öntözést hogyan valósítsa meg az ember, a nyári gondozását a kertnek, és nekem ez nagyon nagy lehetőségként merült föl, hogy ha ilyen talajtakarással, elég vastaggal, már mire az iskola bezárul, addigra olyan palánták és olyan növények vannak, amit vastagon szépen körbe lehet takarni, és onnantól kezdve nem kell bejárni gyakorlatilag, csak esetleg hetente, 2 hetente, és ugye túl nagy baja nem lesz a kertnek. Én azt mondom, ez mindenképpen előnye. Most még ezt elkezdtük ugye ebben a szegmensben, és aztán még megpróbáljuk mindenhova kiterjeszteni, meg megpróbálom megtanítani mindenkinek, hogy ezt hogyan csinálja. Megtartjuk minden évben mi is a beporzók napját, foglalkozunk ugye akár a méhecskékkel, akár a rovarvilággal is. Hogyha megnézzük, akkor tényleg az elkeserítő helyzet van, hogy a fecskék lassan eltűnnek, mert annyira drámaian csökken ugye a rovarvilág a környezetünkbe, és az azért zömmel a mi hibánkból történik, ugye nagyon tökéletes mérgeket tudunk előállítani, és nagyon hatékonyak, és próbáljuk a gyerekeket ezzel is rávezetni, hogy kell a poszméheket és az egyéb beporzó rovarakat is védeni, akár ilyen módon. Én mivel méhészkedem, szoktam ugye a méheket is, el szoktam vinni a méhészetbe, itt van elég közel lakok, és ott is meg szokták nézni a gyerekek, de hogy az egyéb beporzókat is lehet védeni, ez még teljesen új, hogy ebben még be se költöztek a rovarok, de reméljük, hogy ez hasznos lesz számukra. Próbáltuk annyival egy kicsit kiegészíteni, amit már mondtuk is, hogy legyen játékos, és el lehessen játékos formában is magyarázni a gyerekeknek, hogy ugye a poszméhnek is ugye az a titka, hogy próbál olyan búvóhelyet meg lyukat keresni, ahova majd ugye a petéjét berakhatja, és aztán a kicsinyeit felnevelheti, és a gyerekeknek is az a feladat, hogy egy ilyen lyukba nekik is be kell találni dióval, és azt lehet pontozni. Meg lehet találni mindig szerintem szülőkön keresztül is azokat a forrásokat, ahol mondjuk megvalósítható egy ilyen kert, mert itt is igazából ugye ezek raklapokból épültek föl gyakorlatilag minden. Az összes többi tölteléket meg mindig kiírtuk, és aztán vagy a pedagógusok, vagy a szülők ugye hozták hozzá az anyagokat. És hát ugye ezt remélem nem is kell magyaráznom, hogy itt is ugye az érzékelés, fejlesztés az nagyon hangsúlyosan meg tud jelenni ezeknél a gyerekeknél kiemelten, és aztán nyilván az ismeret átadást is megpróbáltuk a
oldalsó felületeken megvalósítani, ugye a komposztrendet, mert ugye amikor megépítjük, ezt egyszer látják, hogy hogyan épül fel gyakorlatilag egy magas ágyás, vagy a komposztálás persze látják, hogy hogyan működik ugye az év folyamán, de mindenképpen hasznos ez, hogy egy ilyen átlátszó felületen például majd fogják látni, mert betelepítettük, vannak benne giliszták, lakik benne egy tücsök, meg pajorok lesznek benne, meg lótető, és akkor ezt látják az életközösség is, hogyan működik egy ilyen helyen, hogyan dolgoznak tényleg, hogyan változik meg a rétegrend, hogyan lesz belőle érett komposzt, hogy ez sokkal jobb, mintha csak úgy elmondanánk, és megpróbálná ugye elképzelni, amit sokszor nehéz is, anélkül, hogy látnánk. Hogy itt is amellett, hogy ugye az érzékelés van fejlesztve, megpróbáljuk a mozgásfejlesztést is, ugye, hogy a lábemelést, akár ugye a lábujjaknak a használatát ugye kiemelni, majd még ide külön fogok csinálni olyan dobozokat, amikor a lábnak és a kéznek az érzékelését össze tudják, hogy meg tudják találni kézzel, és azokat az anyagokat, amiket ugye lábbal érzékel, azt kézzel is ki tudja tapintani, majd ezt próbáljuk majd vakon is, szemmel is, ugye ki milyen szinten áll, hogy ezáltal is a gyermeknek a fejlődése minél dinamikusabb legyen és minél jobb legyen. Online oktatás alatt kezdtük ugye a fűszerkertet, és kétféle megfontolásból egyrészt ugye az illatok, tapintás által ugye a korai fejlesztés is nagyon jól elősegíti, nagyon sok játékot lehet hozzá kapcsolni, nagyon sok ismeretanyagot lehet hozzá kapcsolni a gyerekeknek, én azt gondolom. A másik része az, hogy ebből ugye gyakorlati életben fűszereket lehet készíteni, amit majd fel fogunk a főzéshez használni, mert legalábbis ugye van életvitelóránk, ez nagyon jó, szakmai órákat is nagyon szervesen be tudjuk építeni a mindennapjainkban, és ez megint egy élmény, hogy frissen tudunk fűszerekhez jutni, és azt fel tudjuk használni. Gyakran szoktunk főzőcskézni. Ebben az egész kertben még megálmodtam egy meseutat, ami azt akarná majd magában, hogy a kertben zajlódjanak olyan foglalkozások, amit Tamás is mondott, hogy legyünk a kertben, mert ha a kertben vagyunk, akkor észrevesszük a kertet, és tenni is akarunk érte. Megpróbálunk minden folyamatra játékos, drámapedagógiai módszereket. Az ének, a dal, a játék, a mozgás az rendkívül fontos, hogy azok a gyerekek, akik valóban nem tudnak majd hatékonyan részt venni annyira a kertépítésben, azért ők is kapjanak egy olyan impulzív, nagyon erős élményt, hogy megmaradjon benne az, hogy mi voltunk a kertbe, és akkor ott ezt láttunk, meg azt láttunk. És letapossuk a magas ágyát. Tömörített. Nagyon jó, Dani. Körbe, egyes sárdán. Megyünk arrébb. Bocsánat, Dani. Na most kettes, figyelem. Erre fogunk indulni, jó? Gyere, Berni. Rajta. Nem jössz el? Nagyon jó, itt a közepét még meg kellene egy kicsit, menjünk közelebb. Dani meg majd a szélé. Gyere, Dani! Indulhat, és eljünk a bal jobb. Látod, hogy tömörödik? Hogy egyre lejjebb vagytok, lehet azzal ugrálni. A harmadik osztályos tanulókkal gyakran beszéltünk a gyógy- és fűszernövényekről. Most egy olyan foglalkozást láthattunk, amely a gyógy- és fűszernövények hatásait célozta meg. Rajzoltunk az előző órán egy embert, akin megmutattuk kártyák segítségével, hogy milyen problémákra nyújthat megoldást egy-egy gyógynövény vagy fűszernövény, és melyekre, tehát célzottan, melyik gyógynövény mire használható fel. Kiraktuk ezeket a kártyákat, azt szerint nagyon ügyesen be tudták azonosítani, hogy egy-egy fájdalom hol jelenik meg a testünkben. És akkor például a lázra, a fejére tették a kis rajzunknak a kártyáját, és ugye levendulával csillapíthatunk lázat, mégpedig úgy, hogy az olaját rákenjük a talpunkra, a 100%-os levendulaolajat, és megnéztük hozzá a levendula növényt, megnéztük, hogy milyen színe van a virágának, a hatásairól beszéltünk még, hogy mire lehet még esetleg jó, megszagolgatták, és utána egy kincskereséses feladatban fel is ismerték. Tehát egy komplex képet kaptak arról az egy növényről, és ezt mindegyiknél megcsináltuk. Tehát külön a rozmarinnál, tehát fűszereknél is, az oregánónál, a bazsalikom, minden benne volt, hogy mire lehet használni, mi az, ami általános immunerősítő, mi az, ami gyulladáscsökkentő, fertőtlenítő, és mindenből más textúrát választottam, tehát van, amit szappanban kaptak meg, például a rózsát szappanban,
a levendulát olajban is, növényben is, van, amit például krémben, egy teafás krémet tudtak megnézni. Tehát lát különböző textúrákat, hogy mibe lehet ezeket a gyógynövényeket beletenni. És így sokkal átfogóbb képet kap róla, mint hogyha mondjuk csak a növényt mutatom nekik. Beszélgettünk ételekről, italokról, például pizzaszószt készítettünk, a paradicsomszószba fűszereket tettünk, és így tudja, hogy miből áll egy pizza, milyen fűszereket használunk hozzá, és egyes ételeket hogy készíthetünk el úgy, hogy a legtöbb gyógynövényt beletegyük, ami a kertünkben megterem. Maga a kert számomra egy iszonyatos nagy lehetőség, egy fantasztikus lehetőség abban, hogy kiaknázzuk, illetve fejlesszük a gyerekeknek azon képességeit, készségeit, amire ők képesek. Tudni kell, hogy a csoportomban több halmozottan sérült gyerek van, akik látássérültek is, így aliglátó, mozgássérült is, és középsős értelmű fogyatékos. Ezen kívül autista is részt vesz a csoportomban, úgyhogy maga az egésznek a felfűzése mindenképpen ezt, tehát amikor ezt állítottuk össze Hédivel, akkor ezt tartottuk szem előtt, hogy ezek a gyerekek azok, akiknek építenünk kell a maradó látásukra, építeni kell arra, hogy a tapintásukra, a különböző érzékszervekre, tehát hogy minél több területen tapasztalhassák meg az őket körülvevő környezetet. Elindultunk maga a kicsit órai keretből, de személyre szabottan, egyénre szabottan, és aztán mentünk a kertbe, ahol én úgy éreztem magam, hogy így kinyíltak a gyerekek, tehát mindenki alkothatott, mindenki sikerélményhez jutott, tehát ez volt a legfontosabb célunk, és az, hogy a gyerekek tehát örömmel, jókedvűen vegyenek részt, és így fejezzük be az órát, a foglalkozást. Amikor a gyerekekkel befejezünk egy foglalkozást, és például ezt a kerti foglalkozást befejeztük, ahogy visszamegyünk a terembe, ott még nem zárul le maga ez a folyamat. Tovább folytatjuk akár egy grafomotorikai, egy finommotorikai, egy emlékezetfejlesztéssel, egy szerepjátékkal, és ezt próbáljuk így kiaknázni, hogy minden részük, minden területük, minden fejlődjön és fejlődhessen. Úgyhogy ahogy innen bementünk, mi tovább folytattuk ezt a foglalkozást, és csomagolópapírra rajzoltuk le azokat az élményeket, amiket itt szereztek a gyerekek. Tehát én azt gondolom, hogy így lehet komplexé tenni az egész folyamatot. A szíved diktálja azt, hogy te hogy hajolj egy gyerekhez, hogy tud meg, hogy ismerd meg, hogy beszélj hozzá, hogy segíts, vagy hogy legyél azon, hogy megismerjed őt. És a kert erről is szól, hogy itt olyan érdekes dolgokra leszünk figyelmesek, sok év után is egy-egy gyereknél, hogy ez utat nyit arra, hogy hoppá, én nem is tudtam, hogy ez egy fejlesztési lehetőség, mert a gyerek a kertben így viselkedik, ami bent az iskolában teljesen másképp történik. Ez nagyon nagy dolog, tehát az, hogy a gyerekek érzelmileg mennyire tudnak kötődni dolgokhoz. És a siker, azon kívül, hogy én megtapsolom, megdicsérem, adok neki ajándékot, azon kívül ez a természet, a kert adja számára egy olyan sikert, amit mi nem tudunk.